Sok szeretettel köszöntöm a Fehérvár Televízió nézőit. Mai vendégemről elmondhatom, hogy igazán nagyon sokszínű fiatalember. Két egymástól teljesen más profillal rendelkező cég vezetője, de volt sportban világbajnok és társadalmi funkcióban a HOFESZ elnöke. És azt hiszem, hogy kimondtam a bűvös szót, hiszen ha a HOFESZ elnökét emlegetjük, akkor már nagyon sokan tudják, hogy csak is Nagy Attiláról lehet szó. Köszöntelek, Attila, a stúdióban, és nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Szervusz, Csilla, köszöntöm a kedves tévénézőket is, és én köszönöm a meghívást. Nem ismeretlen neked ez a közeg, a stúdió közege, hiszen talán Fehérváron kevesebben tudják rólad, de te televízióztál, volt saját műsorod is. Így van, ez horgász műsor volt, mi lehetett volna más, ugye? És viszonylag sok ideig, több éven keresztül először csak riportalanyú voltam folyamatosan egy műsornak, amit Revicki Gábor vezetett, és utána pedig, mikor a Gábornak egyéb elfoglaltságai miatt már nem tudott ugye rendelkezésre állni, akkor életem műsorvezető. Aztán úgy is maradtam jó pár évre, úgyhogy ez egy nagyon szép időszak volt, nagyon sok szép horgászvizet megismertünk az országban, nagyon kedves embereket, úgyhogy tényleg jó szívvel gondolok vissza rá. Sok színűséget ez is emeli, és hát mindenképpen a horgász világbajnoki cím. Kérdezhetném tőled azt, hogy hogy kerül egy tópartra egy gyerkőc, hogy kezd el horgászni. De szerintem ez olyan egyértelmű. De hogy lesz valakiből horgász sportoló? Hogy lesz valakiből világbajnok? Ez egy nagyon érdekes dolog volt, főleg abban a közegben, amikor én elkezdtem ezt. Tehát ez még nem volt egy annyira ismert és kiforrott dolog, mint mostanában. És én igazából hobbi szinten kezdtem el horgászni, baráti körömmel. Hát ugye mi gyerekként mit csináltunk? Bicikliztünk, kanálispartra mentünk, horgáztunk, fogtuk a halat, hazavittük a halat. Tehát a klasszikus módon kezdődött ez, és nagyon nagy szerencsémre itt Székesfehérváron a Videoton Horgász Egyesületben volt egy olyan mag, amely már akkor is nagyon komolynak számított megyei szinten. És a versenyhorgászatnak volt itt egy picike kis magja, ami tényleg befogadott bennünket, fiatalokat, és mondhatom azt, hogy ők neveltek bennünket a versenyhorgászat irányába. Aztán természetesen, amikor már az ember picit jobban öntudatára ébredt, akkor elindult már az országos versenyeken, az országos versenyeken sikereket ért el, utána már a válogatottság is közelségbe került. Én nagyon büszke vagyok egyébként, hogy egy húzamban több mint 10 évig voltam magyar válogatott, úgyhogy nem is estem ki a válogatottból. És én azt gondolom, hogy ameddig bírtam a tempót, mert most lehet, hogy sok embernek ez furcsa lehet a horgászattal kapcsolatban azt mondani, hogy bírtam a tempót, de csak egy szösszenet erről az egészről, a világbajnokságot, amit először Magyarország nyert világbajnokságot 2003-ban Madőnyicébe, Szlovákiában, ott olyan körülmények voltak, hogy nagyon rossz időjárási körülmények, például egy hét alatt fogytam 7,5 kilót. Tehát olyan szintű fizikai munkáról volt szó, a 13 méter hosszú versenybotokkal küzdeni a viharos szélbe, az rossz időjárási körülmények között cipeltük, hurcoltuk a cuccunkat, ami nagyon sok cucc volt, tehát azért nem ez a hétköznapi horgászat. És ez egy komoly fizikai teljesítmény. Most jelen pillanatban, akik élversenyzők Magyarországon, meg a világ többi részén is, hát edzenek. Kifut, kikonditeremben jár, tehát kell hozzá. Nagyon örülök, hogy ide jutottunk a témában, hiszen épp a napokban beszélgettem valakivel, és kérdeztem, hogy horgászik-e, és az volt a válasz, hogy az neki unalmas. És akkor eszembe jutottál te, mint versenyző, és mindenképpen szerettem volna, hogy beszéljünk arról, hogy hol sport ez, de hát többek között itt sport. Akkor, amikor egy világverseny van, és akkor, amikor ennyit kell szerelni, cuccolni, akkor ez jelenti is azt, hogy olyan sűrűn vesztek ki halat? Igen. Tehát igazából nagyon sok halat fogunk mi versenyzők. Tehát nem is nagyon számoljuk egy évben, hogy mennyit. Én azt gondolom, hogy tonnákról beszélünk. Tehát egy jó versenyző az napi szinten is egy adott jó horgászvizen képes több 10 kilós teljesítményekre. Tehát ez ahhoz képest furcsa, hogy mondjuk a magyar átlag, azt szokták mondani, hogy mondjuk éves szinten ilyen 30-35 kilós fogási átlag, az már nagyon jó. Itt hazavitt halat tudunk ugye csak átlagolni, mert az van beírva a fogási naplókba. De azt már jónak mondják egy vízről, hogyha 30-40 kiló halat egy évben egy horgász az a víz megfogja. Na most mi ugye ezt naponta túl teljesítettük ezeket a kvótákat. Tehát halat azt gyakorlatilag tényleg rengeteget fogtam életemben. Nincs is hiányérzetem ezen a területen, tehát mindenféle halfajtát fogtam. Sőt, azt szoktam mondani, hogy egy jó versenyző
teljesen mindegy, hogy milyen halra szeretne horgászni, itt a gondolkodás a lényeg, a maga a metódus, és hogyha a vég gondolom, hogy egy halat hogyan szeretnék én elejteni, akkor ezt én meg is tudom tenni. Tehát függetlenül attól, hogy horgáztam-e rá, vagy nem előtte. Ilyen kategóriák vannak, hogy most édesvízi vagy tengeri világbajnokság? Hogyne, hát az édesvízi értelemszerűen sokkal kisebb világszinten, mint a tengeri, hiszen hát ugye a vízfelett különbség az óriási. A tengeri a legnagyobb a világon, az nem kérdés, viszont az a fajta horgászat engem annyira nem vonz. Tehát durva szerelésekkel, adott esetben lehet, hogy nagy halakra, de nem biztos, hogy az ember tudását annyira igénybe véve, tehát egy ringatozó csónakba betűzve egy botot egy bottartóba, és akkor majd 400 méter mélyen mondjuk az a hal elkezdi rángatni azt a műcsalit. Tehát ez nem az én világom. Az én világom inkább az, amikor le kell ülni egy vízpartra, és ki kell találni azt, hogy az az adott hal, ami ott van közelemben, nincsen 100 méter mélységben, az hogyan tudom én megközelíteni, hogyan tudom elejteni, hogyan tudom gyakorlatilag, hogyan tudok átjárni, vagy átvágni a halat, és túljárni az eszén. Tehát ez a lényege végül is a versenyhorgászatnak. Ez egy komoly agymunkát, egy komoly dolgot igényel. Mi azt szoktuk mondani, hogy versenyhorgászok, hogyha ezt ilyen 100 ismeretes egyenlethez hasonlítjuk a versenyhorgászatot, az győz egy versenyen, aki minél többet megold a 100-ból, de 100-ot senki nem old meg soha. Tehát időjárási viszonyok, aznapi körülmények, ezt mindent össze kell gyúrni egy gombot, és abból a legjobbat kihozni. És aki a legjobban tud ilyen szempontból improvizálni, az fogja megnyerni a versenyt. Aztán a horgászat mellett a horgászathoz kapcsolódva megjelent a vállalkozásod, amikor is horgászfelszereléseket gyártasz. Ez egyértelmű volt, hogy ha már valamit csinálok? Mert ugye, ha jól tudom, az eredeti szakmád autószerelő. Így van. Igazából egyértelmű volt, mert hiszen ez volt az időszak, ugye a 80-as évek vége mondjuk, amikor én kijöttem a szakközépiskolából, és láttam azt, hogy igény lenne bizonyos termékekre, bizonyos eszközökre, viszont ez még ugye vadul dübörgött a szocializmus gyakorlatilag, tehát abban az időszakban áru hiány volt az országban. Ugye vágyakozva néztük a nyugati versenyzőknek a szereléseit, a botjait, az egyéb dolgait, és ugye egyértelművé vált a számomra, hogyha tudunk valami olyat készíteni, ami jobb, mint a jelenleg elérhető a magyar piacon, akkor annak lehet piaca és lehet keresettsége, és így indult ez a dolog. A Hofesz mikor jött az életedbe? Hát a Hofesz már a kezdetektől, ugye versenyzőként én mindig bejáratos voltam a Fejér megyei Horgász Szövetséghez, hiszen a szövetség égisze alatt versenyeztem. Tehát gyakorlatilag itt karoltak föl bennünket már megyei szinten, innen tudtunk az országos csapatbajnokságokra menni, tehát gyakorlatilag a Hofesszel mindig kapcsolatban álltam egész gyerekkoromtól. A vezetői szint az már egy másik dolog, az 2013-tól jött képbe, amikor a régi vezetés már hátrébb vonult, és akkor jött egy más vezetés, egy fiatalabb, újabb vezetés, és bízunk benne, hogy jól is teszi majd a dolgát, ezt már az idő eldönti. Abban a szerencsében van részem, hogy az elmúlt 7 évben nyomon követhettem munkásságodat a Hofesz elnökeként, de ha most azt kérném tőled, hogy 2 percben foglald össze, hogy mire vagy a legbüszkébb az elmúlt 7 évből a Hofesz tekintetében, akkor mi jutna eszedbe? Én a menedzser szemléletű elnökségünkre. Tehát én azt gondolom, hogy kaptam olyan kritikákat az elején, hogy úgy kezeljük mi vezetők a Hofeszt, az új Hofeszt, mintha vállalkozás lenne. Kérdezem én, hogy kéne kezelnünk? Tehát én azt hiszem, hogy akár egy non-profit civil szervezetet, akár egy vállalkozást csak úgy lehet kezelni, hogy sikerorientáltan előre menni, értéket teremteni, ugye kézzelfogható értéket is teremteni, és én ebben hiszek. Tehát, hogyha nem így csinálnám, én nekem kell a sikerélmény. Tehát én ilyen materiális ember vagyok egyébként. Tehát én nem, engem nem tudnának bezárni egy irodába, és azt mondani, hogy én most 20 éves koromtól 60 éves koromig könyvelek minden nap. Van, akinek ez egy tökéletes cél, de én nem ez vagyok. Tehát én az vagyok, hogy megszületik egy gondolat a fejemben, megszületik egy álom, egy vágy, amit aztán sokan szerintem elengednének, hagynák, hogy maradjon egy álom meg egy vágy. Én meg ezeket szeretem beváltani és megvalósítani, és szerencsére olyan kollégák vesznek körül a szövetségnél, akik ugyanígy gondolkodnak. Épp ezért van az, hogy most már azt gondolom, hogy a 7 év alatt nagyon jelentős ingatlan vagyont tudtunk felhalmozni, nagyon sok fejlesztést tudtunk végrehajtani, és gyakorlatilag roham léptekbe azt gondolom, haladunk előre, hogy egy nagyon modern, nagyon komoly, nagyon forintálisan és nagyon komoly szövetséget tudjunk létrehozni.
Érdemes azért konkrétumokat is kiemelni, hiszen új vizek kerültek a HOFASZ kezelésébe, illetve sikerült a Duna szakaszát is, egy szakaszát is megszerezni, sikerült kiépíteni a halőri szolgálatot, tehát azért vannak itt konkrét dolgok, amelyekre büszke lehet a HOFASZ. Hát igen, több mint 5000 hektár vízterületen gazdálkodunk, tehát az azt gondolom, hogy egy óriási szám. Nyilván ennek a Duna teszi ki a legnagyobb részét, és ez az egyik legkomolyabb feladat is, hiszen a Duna az nem egy bértó, egy magántó. Tehát ezt nem lehet úgy kezelni, mint ahogy a hagyományos értelembe vett tavakat kezelik, nagyon sokan sajnos mai napig rosszul, hogy megveszik a belevaló pontyot, beleteszik, kifogatják a horgásszal. Ez egy ökológiai rendszer, minden víz, a kicsi is, a nagy is. A Duna az különösen érzékeny ökológiai rendszer, arra nagyon oda kell figyelni. Tehát ugye halakat vesztettünk ebből az elmúlt évtizedek alatt, a kecsegét például, de mondhatnék több más ritka halat. Tokfélék nem jönnek fel, ugye a vizafélék nem jönnek már fel a tenger felől, nem tudnak följönni. Tehát olyan halakat vesztettünk el, amiknek a pótlása szerintem a mi feladatunk. És nem csak a pótlása, hanem ugye meg kell teremteni az életfeltételeiket, mert nem véletlen tűntek el Dunából. Tehát ez egy óriási feladat, és ez az az igazi kihívás, amit az előbb említettem, hogy én szeretem ezeket a kihívásokat. És a Nádor csatornát is kiemelném, hiszen az is egy nagyon nagy siker volt. Én szerintem nagyban köszönhető a Nádor csatornára fordított figyelem annak, hogy én gyerekkoromban egyébként nagyon sokat horgáztam a Gaja-patakon. És ezeket a vizeket, ezeket egész mostanáig szinte úgy értékén alul kezelte a horgásztársadalom is, meg úgy mindenki. De hát azért, ha megnézzük ezeket a víztesteket, ezek köbméterbe, vízköbméterbe is óriási víztestek, arról nem beszélve, hogy a legvadregényesebb víztestek. Tehát én gyerekkoromban, amikor kimentem domolykozni mondjuk a Gaja-patak felső szakaszára, az olyan volt, mint hogyha nem is tudom, elmentem volna egy nemzeti parkba horgászni. És ez most is ugyanez az érzés tölt el. És ez a fajta érzés nekem hiányzik a horgászatból. Én nagyon ritkán fordulok meg ilyen bértavak partján, mert az a része már annyira engem nem köt le. Tehát engem inkább a nagy természetes vizek, tehát Velencei tó, Balaton, Duna, akármelyik csatornánk, patakunk, tehát inkább az, ami vonz. És akkor most egy nagy váltás jön, hiszen azt ígértem a hallgatóknak, hogy megismerjük a sokszínűségedet, egy teljesen másik téma, de mégis ugye szóba került, hogy az eredeti szakmád autószerelő, tehát azért nem állt ez tőled távol, de ha már valaki autót szerel, akkor miért pont régi autókat? Hát mostanában nagyon nagy divat, hogy azt mondják valakire, hogyha kabriót szeretne, pláne ha idős kabriót szeretne, elért a kapuzárási pánik. Na most én láttam Tihanyba egy piros korvettet 1980-ban, tehát engem 10 évesen elvitt a kapuzárási pánik Tihanyba, mert azt mondtam, akkor ott a Zsigulik, meg a Moszkvicsok, meg az egyéb, hát a korautói között látható korvetre, hogy addig én ezt a földi létet nem nagyon szeretném elhagyni, amíg egy ilyen autóm nekem nem lesz, hiszen ez olyan volt abban az érában, mint hogyha mondjuk az UFO-k szálltak volna körülbelül az űrhajóval az akkori autók közé. Tehát én ott nagyon megkedveltem ezeket az autókat, és hát ugye sok időt kellett arra várni, hogy én ezzel foglalkozni tudjak, hiszen említetted te is, nekem a horgászat töltötte ki, a versenyhorgászat, az azzal kapcsolatos teendőim töltötték ki az életem nagy részét szinte 25 éven keresztül. És a 40 éves korom környékén jött el az a pillanat, amikor azt mondtam, hogy ha most nem valósítjuk meg, akkor mikor? És ugye én gyerekkoromban is motoroztam, mindent csináltam, ami gépekkel összefüggött és kapcsolatban volt. És hát akkor én úgy gondoltam, hogy egy ilyen autót szeretnék birtokolni, de nem megvenni szerettem volna, hanem megépíteni. És hát ugye elkezdődött egy óriási hosszú folyamat, ugye több mint 3 éves folyamat, ami alatt aztán ez a kis autó felépült, ott nagyon sokat tapasztaltam, és ellentétben sok emberre nekem nem ment a kedvem tőle, a 3 év ellenére sem, tehát én úgy gondoltam, hogy ezt érdemes tovább folytatni, és akkor kicsit tovább gondoltuk a dolgot, és gyakorlatilag a hobbiban lett egy vállalkozás utána, amely nagyon büszke vagyok rá, hogy bárcsak 4 éve létezik tényleg úgy, hogy vállalkozásszerűen, de már különböző nyugati országokban díjakat nyertünk az általunk épített autókkal, ami szerintem nagyon nagy szó, mert Kelet-Európában nagyon kevesen tudnak oda jutni a díjazottak közé, ezt tapasztaljuk. Határozzuk meg a veterán autó fogalmát, tehát manapság mit nevezünk igazán veterán autónak? 30 évnél idősebbnek kell lenni a járműnek. Most itt nem csak autóról beszélhetünk, akár motorkerékpárról, vagy másról, repülőeszközről is. Tehát 30 évre idősebbnek kell, hogy legyen. És gyakorlatilag a kritériumok
csak ezzel meg is felelt. Aztán, hogy mit nevezünk mondjuk kívánatos veterán autónak, az már egy másik kategória. Ez ugye nagyon szubjektív dolog, van aki a német autókat, van aki az volt szocialista autókat, van aki az amerikai autókat szereti. Ez már innentől kezdve tényleg egy egyénre szabott dolog. Én azt mondom, hogy ilyen mindenevő vagyok, tehát én szeretem a régi német technikától, az orosz technikán át az amerikai technikáig, de különösen szeretem az 50-es, 60-as évek amerikai autó világát. Amelyik a 30 évnél jóval idősebbek. Mennyire meghatározó az, hogy eredeti alkatrészek, eredeti színek legyenek? Én azt gondolom, hogy az igazi értéket az képviseli, amit eredeti alkatrészekkel, eBay-ről, egyéb helyekről összevadászva, beszerezve, megtisztogatva, felújítva, eredeti színére visszafestve. Tehát most már kezd a kultúránk meglenni Magyarországon ehhez a dologhoz, és egyre jobban értékelik az emberek is azt, hogyha egy eredeti megfelelő helyre állított autóval találkoznak. Ez ritka egyébként, tehát ugye nagyon nagy az utángyártó piac az alkatrészek területén, és ugye természetesen az is távol-kelet, tehát ugye a mostani oldtimer autóknak egy jó része ugye távol-keleti alkatrészekkel futkos. Tehát teszem azt, egy amerikai autó építesz, amely mondjuk ha 40 éves, akkor keletről szerzed be hozzá az alkatrészt. Igen, gyakorlatilag egy részét mindenképpen. Természetesen törekszünk arra, hogy mondjuk ha amerikai autóról beszélünk, akkor az Egyesült Államokból tudjunk ottani gyártott alkatrészt beszerezni, de nem egyszerű. Tehát ugye a gazdaság az úgy működik, hogy ahol olcsóbban gyártanak valamit, oda telepítik a gyártást. Mi már annak is örülünk, hogyha az eredeti gyári szárszámok mondjuk távol-keletre kerülnek, és azzal gyártják tovább az alkatrészt, hiszen nem az az elsődleges, hogy ki gyártja le az alkatrészt, hanem hogy milyen szárszámokkal mondjuk. A fényezés mennyiben más? Teljesen. Tehát azt most kijelenthető, hogy azok a járművek, amiket most építünk, nem csak mi, hanem más műhelyek is, azok jobbak, mint amiket a gyárból kiadtak. Tehát a gyár soha, mondok egy példát, Ford Mustang, imádják az emberek, ugye, de egy nagy szériában gyártott amerikai autóról beszélünk. Soha nem volt olyan alapossággal megcsinálva az autó a gyárba, mint ahogy most egy restaurátor műhelyből kijön, amikor felújítják. Soha nem volt olyan védelme, festékrendszere, mint amilyen festékrendszert mi most föl tudunk tenni, hiszen eltelt 40-50 év, tehát az alatt azért a vegyipar, a festékipar nem állt meg, ott olyan dolgokat találtak ki, hogy most már a rozsdagátlást, az egyéb dolgokat, azt már többszörösen meg tudjuk oldani, többszörös év élettartamra, mint ami régebben volt. Tehát én azt gondolom, hogy megvan a lehetőségünk jobb autókat készíteni, mint amilyeneket akkor készítettek. Honnan kerülnek elő az alapok? Ez az igazi élmény, a vadászat. Tehát ugye van erre külön kifejezés az angolban, ugye, hogy ilyen pajtalelet gyakorlatilag annak hívják. Hát ugye én is, ha végig gondolom, itt a környékbeli falvakban, kisebb településeken, főleg ott divat ugye nem annyira a városokban, mert ott el tudják tenni ezeket az autókat. Most is tudok kapásból legalább 10-15 olyan autót, amik kukorica górékban vannak, különböző kis garázsokban vannak letakarva. Nem volt fontos az eladása, kötöttek hozzá érzelmileg. Egyébként ez az egyik legfontosabb dolog szerintem az oldtimer autónál, az érzelmi kötődés. És tehát vannak ilyen leletek mindenfelé, ezeket kell felkutatni. Jól tudom, hogy volt olyan, hogy szatyorban érkezett egy autó, amit össze kellett raknod? Hát ez a 3 éves projektes autóm, amivel elkezdtem ezt az egészet, ez pont így érkezett. Tehát ez kosárba jött ez a kocsi. Ez az egyik legnagyobb feladat, mert amikor nem mi szedünk szét valamit, értelemszerűen nincsen típusismeretünk. Tehát ott nekünk meg kell szerezni a típusismeretet. Óriási segítség az internet manapság ebben. Tehát gyakorlatilag régen ugye csak az írott irodalomra lehetett hagyatkozni. Most azért tényleg úgy van, hogy az ember rákeres az interneten, és nagyon sok dolgot megtud, gyártási dolgokat róla, információkat, mindent. Tehát ez egy nagy segítség, de hát akkor is rengeteg befektetett idő. Hát most tulajdonképpen hozzájutsz egy ilyen roncshoz, ha szabad így nevezni, hiszen némelyik már olyan állapotban van, akkor az első munka az a kutatás? Mielőtt hozzájutnék a roncshoz, az első munka a kutatás. Tehát azért, mert ugye nem mindegy, hogy milyen roncsot veszünk. Tehát ha az adott évjáratot mondjuk egy megrendelőn kinézi magának, nem mindegy, hogy kézi sebességváltóval vagy automata sebességváltóval szeretnie, hiszen próbáljuk abba az irányba terelni az ügyfelet, hogy olyat válasszon, ami azon belül is ritkább.
mert a sokkal nagyobb értéket fog képviselni, mikor megcsináljuk. Nekünk megcsinálni ugyanannyi munka lesz, tehát semmiben nem fog különbözni, viszont az ő kezében nagyon nem mindegy, hogy egy éves szinten 60 ezer darabot gyártott autót fog birtokolni, vagy egy 8 ezer darabot gyártott autót. Egy ritka szín, egy ritka beltér variáció, egy ritka gépészeti megoldás, például három porlasztós motor az amerikai autóknál, tehát létezett olyan a legerősebb modelleken három karburátor volt, és ez egy nagyon ritka dolog volt, mert alig gyártottak be pár száz darabot. Ha valaki egy ilyet be tud szerezni, akkor nagyságrendekkel nagyobb értéket fog birtokolni ezzel. És akkor menjünk végig magán a folyamaton. Tehát ugye az sem mindegy, hogy milyen roncsot szerzel be, de hogyha már ott van, bent áll a garázsba, neki kell állni valamit csinálni vele. Hogy lehet neki állni? Először szétszeded. Igen, dokumentáltan ezt ki kell hangsúlyozni. Mi úgy építjük ezeket a járműveket, hogy több mint 2000 fénykép készül az építés folyamán. Ez magába foglalja a teljes szétbontás dokumentációját, utána a beépített alkatrészek dokumentációját és az összeszerelés dokumentációját. És gyakorlatilag a már a szétszedéstől így folyik ez a folyamat. Szétszedjük, osztályozzuk, és utána pedig megfelelő módon felújítjuk az alkatrészeit. A belső felszerelés és a komfortot tekintve nyilván a veterán autók nagyon elmaradnak a maitól. Mennyire ördögtől való beépíteni mondjuk ezeket a kényelmi felszereléseket egy 40-50 éves autóval? Szabad ilyet? Mennyire is vannak ezek elmaradva, nézzük csak. Ugye légkondicionáló az amerikai autókba 53-tól beépített eszköz. Tempomat már az összes 60-as évekbeli amerikai autón van. Állítható kormányoszlop minden irányba, bennük van. Ülés minden irányba állítható, bennük van. Kérdezem én, mi kell még a vezetéshez? Tehát ami nekünk gondot okoz manapság a mostani autóknál, az a borzalmasan túlbonyolított elektronika. És a borzalmasan túlbonyolított elektronika az a hibapont az autónkon, ami gyakorlatilag a legtöbbször tönkre megy, és nagyon tud fájni a javítása. Igazából, ha úgy őszintén magamban nézek, én meg tudok lenni ülésütés nélkül mondjuk egy autóba. Tehát azokat a funkciókat, amiket most nekem nyújt egy modern autó, azokat nem biztos, hogy én igénylem is. De messzebb megyek. Most nézzük, ugye nagyon divatos dolog a környezetvédelem szempontjából nézni sok mindent. Melyik felhasználó környezetbarátabb? Az az idős bácsika, nénike, akit látok naponta bejönni mondjuk Sárosdró vagy Báron, a Sárbogárt felül a kis zsiguliukkal, és most is jönnek a kis zsiguliukkal, amit legyártottak 30 éve annó egyszer autót. Vagy pedig az a felhasználó, aki mondjuk 5 évente lecserélje az új autóját, 5 évente gyártanak neki egy új autót a világba. Lehet, hogy 6 litert evett az autója, a bácsikái 11-et. De ki volt a környezet szennyezőbb? Hajlamosak vagyunk csak a globális szennyezést, vagy a lokális szennyezést nézni csak, és nem a globálisat. Tehát, hogyha azért megnézzük, ezek az autók, ezek becsülettel kiszolgálnak bennünket 50 éveken keresztül, és egyszer gyártották le őket. Tehát azért ezen érdemes elgondolkodni, mert sokszor mondják, hogy dobd el a 15-20 éves autódat, ami még jó szolgál, nem is fogyaszt sokat. De kezdve még kell eldobni. Ahelyett gyártsunk egy újat. Időigényes hobbik, időigényes vállalkozások, de közben ott van a család, a hűfeleség, és 3 gyermek. Hogy viselik azt, hogy apu ennyire elfoglalt? Minden jel arra mutat, hogy jól, mert 26 éve volt, vagy 26 éves házassági évfordulónkat töltöttük most a feleségemmel, tehát azt mutatja, hogy ezért szerencsére jó társat találtam. A gyermekeim fantasztikusak, tehát tényleg azt mondom, hogy ezt a fajta szeretetet, mind a horgászat, mind pedig az oldtimer autók irányába szerintem valamilyen szinten sikerült átörökíteni rájuk. Én azt gondolom, hogy úgy elég kerek az életem, tehát úgy rendben vagyunk. Fiaid könnyebb helyzetben vannak, hiszen 2 fiú van, és hát ugye azért elég fiús elfoglaltságaid vannak. Tehát tudom, hogy az egyik gyermeket versenyző horgászatban szintén, tehát ennyire vitte tovább, de van egy lányod is. Ő nem horgászik, kisgyermekkorában horgászott, szerette és élvezte is. Őt a lovaglás kötötte le jobban a fiatal éveiben. Igazából én azt gondolom, hogy az is egy csodálatos dolog, abban meg én nem voltam benne soha. Én soha nem is vártam el azt a gyermekeimtől egyébként, hogy bármilyen szinten kövessék az én példámat, hiszen mindenkinek van egy darab élete, azt az egy kis életét azt úgy kell neki leélni, ahogy ezt ő szeretné leélni. Tehát én azt mondtam, hogy ha ebbe az irányba fordul el a dolog, hogy ezt szeretnék csinálni, akkor mindenbe támogatom őket, viszont ha nem, az se baj. Tehát most például a nagyobbik fiam pont így most nem versenyhorgászik, egyébként világbajnok csapattagja volt, tehát nagyon büszke vagyok rá, de most pont nem versenyhorgászik. Tehát 21 éves, most lehet, hogy éppen más dolgok kötik le a figyelmét.
Én azt gondolom, hogy semmi nem zárja ki azt, hogy egyszer csak homlokára üssön bármelyik gyermekem, és azt mondja, hogy én ezt szeretném csinálni. És akkor támogatni fogom. Ha majd nagy sokára eljön az idő, át tudod adni nekik a vállalkozásokat? Minden törekvésem ebbe az irányba megy. Tehát én nagyon-nagyon szeretném, hiszen megteremteni valamit az egy dolog. De hogyha annál rosszabb, szerintem kevés van, hogyha azt látod, hogy annak nincsen folytatása. Tehát akkor olyan kicsit olyan okafogyottá válik, hiszen én mondtam is neked, hogy én materiális ember vagyok. Tehát én az, hogy valami van, és az utána nem lesz azért, mert nem lesz, aki azt tovább vigye, nem lesz, aki csinálja, én nekem az egy nagyon-nagyon rémisztő gondolat. Tehát én nagyon bízok benne, hogy ők felismerik ebbe a lehetőséget is, meg hát meg is szeretik, remélem, mert az is kell ahhoz, hogy jól csináljál valamit, ahhoz szeretni kell azt, amit csinálsz. Úgy legyen. Nagyon szépen köszönöm neked a beszélgetést. Én köszönöm. Kedves nézőink, a mai műsorban Nagy Attilával, a Hofesz elnökével beszélgettünk. Köszönjük a figyelmet, viszontlátásra!